két ifjú tehetség győtri egymást, a 20 éves amerikai, a 12. a világranglistán, és a 19 éves egyiptomi Mohamed Hassan Abdelrahim, ő 23. jelen pillanatban a világranglistán. Az egyiptomi 23-as korosztályban volt világbajnok, az amerikai pedig ugyanebben a korcsoportban volt bronzérmes. Mint a kétmes pontszegény, bár a díszszőnyegen aktivizálták magukat a fiatal emberek itt a második menetleg elején. És az amerikait látták aktívabbnak az első percben. Egy után tehát lentről próbálkozhat majd Otto Eliud Beck. Sikerült a felfordítás. Tovább dolgozik egy kiemeléssel az amerikai. Ez már! Ez sem sikerült, ezt is kivédekezte az egyiptomi. Az amerikai versenyző úgy érezte, hogy nem kéne nyomni egy challenge-et, de a szakmaistán úgy döntött, hogy ezt ezúttal nem fogadják el. Végül csak megnyomták a challenge-et némi támadás után amerikai oldalon. A női mérkőzés is nagyon szoros, 1 perccel a vége előtt most szerzett 2 pontot a kirgiz, és így fordította a javára a mérkőzést 3-1 arányban. A díszszőnyegen minden emberi számítás szerint egyébként az elődöntőkön ez az utolsó mérkőzés, az alszőnyegen még lesz azonban összecsapás. 2 is.